kis pintyóka. Új, de nagyon tetszik neki. Ne engedd, hogy kiugorjon, hanem csak rakd oda a kezedet, jó? Ha esetleg ki akar mászni, akkor visszariadjon. Csak kinéz. Csak kinéz, csak néha elindul, tudod? Tudom. Szedd ki a magokat. Meg a pohasságot. Kis hőrike. Rendezkedik. Jó. Igen, jövök. Felrakod a Facebookra? Ó, de gyorsan bement. Júj, milyen a háza. Gyönyörű. Rejtek ajtó. Nem, hogy eltevítettem ma. Igen, az gyönyörű. Jó megcsinálni. Bevitte? Kis Be. rejteket. Bevitte. Most akkor rendezgetni. Tudod, nem jön még ki. Bárki. De az a fejét kidugta. Videón ott a feje. Legalábbis itt látszik. Persze lehet, hogy ez nem a feje. Nem.